A Down Egyesület hívta életre azt a mára már nemzetközileg is elismert programot, amely inkluzív nevelési módszereket támogat. A Mindenkinek Becsengettek program elképzeléseit a jövőben Szlovákiában és Romániában is alkalmazzák majd a szakemberek. Az Erasmus Plus nyitókonferenciáján a megjelentek megismerték a Mindenkinek Becsengettek program lényegét, azt, hogy miért érdemes hidat építeni a fogyatékkal élők és a többségi társadalom között. Meghallgathatták, hogy a gyerekek korai intervenciója és fejlesztése milyen sokat segít, nem csak az érintetteknek, hanem családjuknak és környezetüknek egyaránt. A konferencia célja egyrésztről itt helyileg kicsit erősíteni a koragyermekkori intervenciónak a szöveteit, azokat a szakmai együttműködéseket, amelyek szükségesek arra, hogy a fogyatékkal élő gyerekek minél korábban bekerüljenek az ellátórendszerbe, és ott minél jobb színvonalú szolgáltatást kapjanak. A konferencián az inkluzív nevelés jelentőségéről is tájékozódhattak a szakemberek, hiszen a korán és megfelelő módszerekkel fejlesztett gyerekek a többségi társadalom tagjaival nevelkedhetnek. A szakemberek szerint a társadalmi elfogadás javíthat helyzetükön, ezt nemzetközi kutatások is alátámasztják. Bár több gyermeknek lenne rá szüksége, az ellátórendszerbe csak nagyon kevesen kerülnek be. Egy pici baba ugye a születése pillanatától eltérően fejlődik. Ezeket a gyerekeket hívjuk fejlődési rizikóval született kisgyerekeknek, akiket az egészségügy valamilyen szinten detektál, de ezt követően azt, hogy az egészségügyből kikerülve milyen ellátást kapnak, az Magyarországon jelenleg azt tudom mondani, hogy teljesen esetleges. A megyében is évente születik 6000 újszülött, ehhez képest kb. 300 kisbaba rögtön ebből a 6000 újszülöttből nem megy haza 3-5 naposra, hanem intenzív csecsemő osztályon tartózkodik, és utána az, hogy mi lesz velük, tehát az egészségből kikerülve, ki gondozza őket, ki hol kapják meg a komplex korai fejlesztés tanácsadást, a különböző terápiás szolgáltatásokat, az jelenleg még esetleges. A miniszteri biztos azt mondta, csak Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében tanévente körülbelül 150 gyermek kezdi meg sajátos nevelési igényű tanulóként tanulmányait. Évfolyamonként ez a szám megjelenik. Cejzel Barbara hozzátette, ezek a gyerekek már születésüktől kezdve küzdöttek a problémával, csak a diagnosztikai és az ellátórendszer nem követte nyomon családjukat. Pedig ha ezek a gyerekek már az első életévük során megkapták volna a nekik való fejlesztést, számuk csökkenhetett volna a felsőbb évfolyamokon. A hiány pótlására a megyei szakszolgálatok lépéseket tettek. A pedagógiai szakszolgálat részéről nekünk inkább a korai fejlesztésben és a koragyermekkori intervencióban van nagyobb szerepünk. Nyilván fontosnak tartjuk az integrált oktatást, de igazából a pedagógiai szakszolgálat részéről az esen is gyerekeknek a diagnosztizálása, illetve a koragyermekkori fejlesztés, ami törvény által meghatározott feladatkörünk a megyében. A problémák felismerésében nagy szerepük van a védőnőknek, részükre egy vizsgálati eljárás dolgoztak ki a szakemberek, amely hamarosan kötelező lesz, így könnyebben kiszűrhetőek lesznek azok a gyerekek, akiket fejleszteni kell. Nagyon-nagyon fontos szerepe van a civil szervezeteknek a korai fejlesztésben, a prevencióban, a felismerésben, de az önkormányzatnak kardinális szerepe van a területen, hiszen a bölcsődei ellátás és az óvodai nevelés területén a gyerekek itt találkoznak először közösséggel, és az együttnevelésnek a lehetőségével, aminek fenn kell tartani azt, hogy integráltan legyenek nevelve a gyerekek, ugyanakkor mindenki megkapja azt az egyéni fejlesztési lehetőséget, amit az ő hátránya megkíván, hogy ezt kompenzáljuk. A konferencián az érintett szakmapolitikai partnerek, illetve a civil partnereknek lehetőségük nyílt arra, hogy közelebb kerüljenek egymáshoz, és megbeszéljék területük problémáit. A tervek szerint 2017. januárjában pedagógiai workshopot szerveznek megyei pedagógusoknak.